Üdvözlök mindenkit, Necrocrim vagyok, jön egy másik videó, egy gyors útmutatás, mégpedig miről lesz szó, a flashbangekről lesz szó, kérem szépen, mert ugye kijött az új patch, változott a Battlefield, azt hiszem, hogy egy nagyon jó irányba változott, végre kaptunk nem egy beta játékot, hanem egy viszonylag stabil játékot, és ezáltal most a flashbangnek is lett egy új szerepe, és kurvára a vakit, amit meg is fogunk nektek most itt mutatni. Tibi, dobj egy flashbanget, kérlek. Nem mögém, elém. Akkor távolabb állok, mert az elém dobjad. Még mindig nem jó. Tehát csak dob magad elé. Hogy... Jó. Hát igazából nem is vakit annyira, mert szerintem az a baj, hogy ráállok. Tehát... Dobj egy flashbanget. Ja, na, amint láttátok, kedves nézők, most azért eléggé bevakított a dolog, de van egy módszer, hogy ne vakítson be. Szóval aki látta Extractornek a videót, ezt fordítanánk le most magyarul, de gondolom nem volt annyira érthetetlen a dolog, mint hogy lássátok. Tehát a feladat a következő, hogy ne vakuljál be a flashbangtől. Oké, dobjatok egy flashbanget? A Tibi vagy Andris, valaki dobjon egy flashbanget? Tehát ha gyakorlatilag elfordulsz, nem fog bevakítani. Van még egy kis időd, oké, Andris dobj egy másikat, ha újra töltödünk. Tehát van még egy kis időd, mikor pattan, akkor el tudsz fordulni, és nem fog annyira bevakítani a dolog. A következő megoldás, Tibi, dobjál egyet. Hogyha gyakorlatilag odamész, és ráállsz a flashbange, és nem fog. Egy picit le fog venni az életedből, de nem fog annyira elvakítani, így aztán ki tudod végül is védeni az ellenfelet. Nos, adjunk még egy próbát, srácok, dobjatok flashbangeket, mint az állat. Én a rásétálós módszert választom, mert egy agresszív játékos vagyok, és gyakorlatilag inkább letámadom az ellenfelet, mint hogy elforduljak tőle, úgyhogy nálam ez a módszer a divat. Nos, Necrocrim voltam, köszönöm a figyelmet, remélem most már minden érthető azért a Battlefield 4 patch-ekkel kapcsolatban. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!